Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája, hogy hogyan ismert fel a gázlángozást. A gázlángozás az egy kegyetlen és finoman szőtt pszichológiai manipuláció, tehát ez a taktika, amelyet a narcisztikus és a pszichopata személyek egy fegyverként használnak, tehát mélyen gyökerezik ez az egész az emberi psziché manipulálásának sötét művészetében. A gázlángozás kifejezés az a 40-es években született egy film alapján, amelyben egy férfi apránként, tehát finoman manipulálja a feleségét, hogy a feleség az megkérdőjelezze a saját érzékelését. Ez a módszer azóta is számos kapcsolat mérgező alapkövét képezi, ahol az elkövető célja az, hogy alássa az áldozat valóságérzékelését, továbbá hatalmat és kontrollt gyakoroljon felette. Amúgy ezt a filmet bárki meg tudja nézni, beírja a Google-be gázláng, és akkor meg lehet tekinteni különböző videó megosztó oldalakon. Tehát a gázlángozás az egy pszichológiai manipulációs taktika, amely során az elkövető az tagadja vagy hamisítja a tényeket, tehát megkérdőjelezve ezzel az áldozat memóriáját, az észlelését, vagy éppen a józan ítélő képességét. Ennek eredményeképpen az áldozat az pedig kétségbe vonja a saját emlékeit, az érzékelését, a meggyőződéseit, tehát gyakran eljutva az önmagukba vetett hit teljes elvesztéséig. Tehát tipikus példák közé tartozik, amikor az elkövető az tagadja, hogy bizonyos események azok megtörténtek, vagy éppen azt állítja, hogy az áldozat reakciói azok indokolatlanok vagy túlzóak. Gázlángozás jellemzőit megnézzük. Tagadás, terelés. Tehát a tagadás az egyik leggyakoribb és legkárosabb gázlángozási technika. Ez abban nyilvánul meg, amikor az elkövető azt tagadja, hogy bizonyos események megtörténtek, vagy azt állítja, hogy az áldozat emlékei azok hamisak. Tehát ez a fajta tagadás, ez rendkívül zavaróan hat az áldozatra, erodálva a képességét, hogy bízzon a saját emlékeiben, érzékeléseiben, ez pedig hozzájárul az áldozatnál az önbizalom csökkenéséhez, de legfőképpen a realitásérzék elvesztéséhez. Következő gázlángozási jellemző a hazugság. A hazugság, mint technika, ez közvetlenül táplálja az egész gázlángozásnak a lényegét. Az elkövetők nagyon kifinomultan és tudatosan használják a hazugságokat, hogy felépítsenek egy alternatív valóságot, amely megkérdőjelezi az áldozat saját világát. A folyamatos, ismétlőző hazudozások hálójában az áldozatok elkezdhetik megkérdőjelezni a saját ítélő képességüket, ez pedig hozzájárul az áldozatoknál a kételj, a bizonytalanság érzéséhez. Következő az információknak az eltorzítása. Az információk eltorzítása az egy olyan módszer, amelyben az elkövető az szándékosan manipulálja az információkat annak érdekében, hogy az áldozat az zavarban legyen, ne tudja megkülönböztetni a valóságot a fikciótól, ez pedig magában foglalhatja a féligazságok használatát, az információknak a teljes kiadását, vagy azoknak oly módon történő prezentálását, ami félrevezető, vagy éppen így zűrzavaros, kacifántos az egész. Tehát az áldozat így folyamatosan bizonytalanságban marad, tehát itt van bizonytalanságban van tartva, és nagyon nehezen tud megbízni a saját ítélő képességében, de a végére már sehogy. Következő a felelősség áthárítása. A felelősség áthárítása az ilyen taktika, ahol az elkövető a saját viselkedéséért, vagy a cselekedeteiért való felelősséget az egyszerűen az áldozatra áthárítja. Ez pedig azt sugallja, hogy minden negatív helyzet, minden konfliktus kizárólag az áldozat hibájából következik, és gyakran kíséri az a mondat, hogy te okoztad, hogy én így viselkedtem. Tehát ezek a típusú kijelentések, ezek nagyon gyakoriak. Ez a módszer tovább erodálja az áldozat önbizalmát, és hozzájárul ahhoz az érzéshez, hogy az áldozat, tehát ők maguk azok, akik valamilyen módon hibásak. Hát ennek az egésznek mélyreható pszichológiai hatásai vannak, tehát ezek a technikák összességében nagyon mély, nagyon tartós pszichológiai károsodást okozhatnak az áldozatokban, tehát az áldozatok azok depresszióba, szorongásba süllyedhetnek, tehát az állandó gázlángozás hatására nehézségeket tapasztalhatnak az áldozatok a döntéshozatalban, elszigetelődhetnek már a társadalmi kapcsolataiktól is, mivel elveszítik a másokba vetett bizalmukat. A gázlángozás és a narcisztikus, valamint a pszichopata viselkedés közötti kapcsolat különösen fontos téma
a pszichológiai és a társadalmi dinamikák megértésében, tehát ezek a személyiségzavarok jellemzően egy összetett viselkedési mintázatot tükröznek, magukban foglalják az empátia hiányát, az erős manipulatív hajlamokat, felelősségvállalás elutasítását. Az ilyen emberek által alkalmazott gázlángozás az nem csupán egy eszköz számukra, hanem egyfajta kommunikációs forma, amelyen uralni, irányítani tudják az áldozataikat. Nézzük meg akkor a narcisztikus személyiségzavart és a gázlángozást. A narcisztikus személyiségzavarban mondjuk úgy, hogy szenvedő személyek, azok gyakran, tehát nagyfokú látszólagos, tehát nem valós, hanem nagyfokú látszólagos önértékeléssel rendelkeznek, továbbá rendkívüli igényt mutatnak a csodálat és az elismerés iránt. Az ilyen típusú személyek azok gázlángozást alkalmazhatnak annak érdekében, hogy fenntartsák a saját felsőbbrendűségüket az áldozattal szemben, gyakran úgy, hogy kétségbe vonják az áldozat érzéseit, emlékeit, észleléseit. Ez a manipulatív viselkedés nem csak, hogy megerősíti a narcisztikusnak azon érzését, hogy mennyire fontos, tehát a saját fontosságáról, hanem lehetővé teszi számára, hogy elkerülje a felelősségvállalást a saját cselekedeteiért, hiszen mindenért az áldozatot hibáztatják, mindenért. Nézzük meg a pszichopata és a gázlángozást. Sam Vaknin azt vallja, hogy a gázlángozás az sokkal inkább egy pszichopata manipulatív taktika, mint sem narcisztikus, viszont minden pszichopata az egyben narcisztikus is. A pszichopaták azok rendkívül manipulatívak, és tényleg ők azok, akik képesek mások érzéseit kihasználni teljes mindenféle bűntudat nélkül a saját céljaik elérésére, nem éreznek semmiféle bűntudatot, az empátia szinte teljes hiánya, az lehetővé teszi a pszichopaták számára, hogy nagyon kegyetlenül és rendkívül számító módon alkalmazzák a gázlángozást. A pszichopaták azok különösen tehát nagyon ügyesek abban, hogy előnyükre fordítsák az áldozatok bizalmát, a szeretetét, miközben pszichológiai fölényt és kontrollt építenek ki felettük. Az áldozat megkérdőjelezése és a valóság eltorzítása a pszichopaták számára az egyfajta játék, ahol a cél a teljes kontroll megszerzése és fenntartása. Mind a narcisztikus, mind pedig a pszichopaták esetében a gázlángozás az egy alapvető eszköz a kontroll és a pszichológiai fölény eléréséhez. Ezek a személyek úgy érzik, hogy nekik tulajdonképpen mindenhez joguk van, tehát jogukban áll manipulálni másokat a saját céljaik elérése érdekében, és ebben a folyamatban az áldozatoknak a szenvedése az nekik teljesen mellékes. Az áldozatok manipulálása és az áldozatoknak a valóságának az eltorzítása révén a narcisztikus és a pszichopaták azok nem csak, hogy megerősítik a saját hatalmukat, hanem élvezik is az áldozataik feletti kontroll érzését. Az áldozatokra gyakorolt hatás, tehát azok az áldozatok, akik narcisztikus vagy pszichopata személyek gázlángozásának voltak kitéve, ők gyakran szenvednek önbizalomhiányban, depresszióban, szorongásban, akár poszttraumikus stresszavarban is, tehát PTSD-ben. Tehát a folyamatos manipuláció és a valóságuk megkérdőjelezése az rendkívül mély nyomot hagyhat a pszichéjükön, hosszú távú következményekkel járhat. Na nézzünk gyakorlati példát a gázlángozásra. Én nem tudom, kibírja a hangom. Tehát párkapcsolati környezetben, tehát akkor egy példa, hogy az egyik partner kapcsolatban állandóan kritizálja a másikat mindenféle apróságért, majd tagadja, hogy valaha is bántó szándékkal tette volna mindezt. Például azt mondja, hogy sosem mondtam én olyat, hogy te rosszul főzöl, te csak egyszerűen túlérzékeny vagy. Tehát amikor a sértett partner pedig kifejezi az érzéseit, az aggodalmait, a manipulátor az azt állítja, hogy csak túlreagálsz, minden csak túlreagál ez az egészet, vagy azt mondja, csak képzelődsz, elbagatelizálja az egészet. Tehát a manipulátor tagadja, hogy bizonyos események megtörténtek, még akkor is, ha a sértett félnek konkrét bizonyítékai vannak. Például, vegyünk egy példát, tehát Anna észreveszi, hogy Tamás az titokban üzeneteket küld telefonján a korábbi ex-partnerének, ezek az üzenetek, ezek nem csak ilyen eléggé pikáns üzenetek, és amikor szóvá teszi ezt, akkor Tamás az hevesen tagadja, hogy bármi ilyesmi történt volna, azt állítja, hát Anna csak féltékeny, túlreagálja a dolgokat, nincs abban semmi, hogy csak néha egy-egy üzenetet írok az exnek. A valóság viszont sokkal, de sokkal többről van szó, tehát ezek nem csak ilyen
kis naszt üzenetek, hanem ezek pikáns üzenetek voltak, tehát flörtölő, tehát Tamás az elbagatelizálja az egészet, tehát átírja a valóságot, aztán idővel Tamás még ennél is tovább mehet, az sugallva, hogy Anna az képzelődik, és Tamás még felveti azt is, hogy hát talán Annának pszichológiai segítségre van szüksége, hát mert nem normális, hogy egyszerűen ilyen dolgokat képzel. Anna ennek hatására átformálódik, tehát kezdetben Anna biztos volt a látottakban, de Tamás ismételt tagadása és az őt ért vádak miatt elkezdi Anna megkérdőjelezni a saját megfigyeléseit, emlékeit, érzéseit, tehát folyamatosan elveszíti az önbizalmát, és egyre inkább Tamásra támaszkodik a őrületének a kezelésében, miközben Tamás az továbbra is tagadja a viselkedését, és úgy tesz, hát mintha Anna lenne a problémának a forrása, hogy Anna az, aki túl gondol mindent. A manipulátor a szándékosan kelt kételyeket az áldozatban, a saját érzékelésükkel, emlékeikkel, megfigyeléseikkel kapcsolatban, tehát izolálva őket a saját igazságuktól, és gyakran a külső támogatásoktól is. Tehát a manipuláció ilyen formája az rendkívül káros, mivel az áldozat az fokozatosan elveszíti a képességét, hogy megbízzon a saját ítéleteiben, a saját emlékeiben, és egyre inkább a manipulátorra támaszkodik a realitás érzékelésében. Nézzünk a munkahelyen egy példát. Eszter egy projektben dolgozik Károllyal, Károly pedig a projektvezető. Amikor Eszter felhoz egy problémát az adott projekt egyik aspektusával kapcsolatban, ami már korábban is probléma volt, és korábban is említésre került, Károly azt mondja neki, hogy hát sosem tárgyaltak erről, és azt állítja Károly, hogy Eszter csak képzeli ezt az egészet. Károly ezt követően pedig úgy tesz, mintha Eszter lenne felelős a projekt problémáért, mondván, hát hogy ő nem is emlékszik a korábban az Eszter által felvetett kérdésekre, problémákra, tehát nem volt szó sosem korábban ilyenről. Azt mondja Károly, Eszter, ha korábban szóltál volna, akkor most nem lennénk ebben a helyzetben. De hát nem szóltál, nem is értem, hogy miért nem szóltál. De ennek hatására pedig Eszter elkezdi megkérdőjelezni a saját memóriáját, a saját mentális állapotát. Családi környezetben Aliz gyakran mesél az édesanyjának, nevezzük itt Évának a gyermekkoráról, amely során úgy érzi Aliz, hogy érzelmileg elhanyagolták. Az édesanyja Éva azonban következetesen, tehát letagadja ezeket az állításokat, azt mondva, ez nem igaz, kislányom, nagyon boldog gyermekkorod volt, mindent megadtunk neked. Mindenki életében vannak rossz dolgok, de te csak valamiért ezekre a rossz dolgokra emlékszel valamiért, és nem igaz, hogy elhanyagoltunk, nem is értem, hogyan mondhatsz ilyet, hálásnak kellene lenned, hogy felneveltünk apáddal, nem tudom, hány gyereket vittek el minden nyáron külföldre nyaralni. Azonnal meg lehet itt figyelni az anyánál a tagadást és a terelést is, tehát idővel Aliz, hogy folyamatosan hallja ezeket az anyától, elkezd kételkedni már a saját emlékeiben, érzéseiben, ez a zavarodottságot, bizonytalansághoz vezet a saját múltjával kapcsolatban. Ez a dinamika ez rendkívül mélyen befolyásolja Aliz képességét, hogy megbízzon már a saját érzéseiben, emlékeiben. Tehát ezek a példák világosan bemutatják, hogy a gázlángozás az teljesen alá tudja ásni az áldozatoknak a érzékelését. Különböző szociális kontextusokban a gázlángozás az rendkívül mély pszichológiai hatással bír az áldozatokra, mivel fokozatosan erodálja azok képességét, megbízzanak a saját érzéseikben, emlékeikben. Mi a legjobb védekezés? Mit lehet tenni a gázlángozás ellen? Hát a gázlángozás elleni, mivel a gázlángozás ugye az alapból arra irányul, hogy az áldozat az megkérdőjelezze a saját józanságát, tehát a saját mentális állapotát, megkérdőjelezze az emlékeit. Tehát a gázlángozás elleni védekezés egyik leghatékonyabb módszere a dokumentálás. Tehát a dokumentálás az ugye lehetővé teszi az áldozatok számára, hogy objektív bizonyítékokat gyűjtsenek az érzéseik, emlékeik,
beszélgetéseik, de tehát bármilyen esemény pontos leírásáról. Elismétlem, azért a dokumentálás, mert a gázlángozás lényege az, hogy az áldozat megkérdőjelezze a saját mentális állapotát, az emlékeit, és ez nem csak abban segíthet, hogy az áldozat az megerősítse a saját valóságérzékelését, hanem abban is, hogy a későbbiekben majd esetleg egy harmadik féllel, terapeutával, akármilyen, nehogy Isten, jogi képviselővel, vagy a család más tagjaival, barátokkal, tehát hogy meg tudja osztani ezeket a bizonyítékokat. Tehát azt javaslom, hogy kezdj el egy naplót vezetni, ebben pedig naponta feljegyzed az eseményeket, a beszélgetéseket, mik történtek, az érzéseidet. Tehát fontos viszont, hogy dátummal, időponttal lásd el ezeket a bejegyzéseket, pont azért, hogy később ezekre vissza tudj hivatkozni, hogy az adott napon, hogy mást állít, te meg pontosan tudod, hogy mi történt, akkor ott vissza tudod nézni. Jegyezd fel részletesen, hogy mit mondott neked a manipulátor, jegyezd fel azt, hogy te hogyan reagáltál, ez milyen érzéseket váltott ki belőled, és ha lehetséges, akkor mindig írd le az adott beszélgetést, amit a manipulátorral folytattál, tehát a pontos szöveget, hogy mi az, amik elhangzottak. Elektronikus bizonyítékok gyűjtése, tehát szöveges üzenetek, e-mailek, tehát mentsd el a manipulatív tartalmú szöveges üzeneteket, e-maileket, ezek kiváló bizonyítékok lehetnek, mivel pontos időponttal, dátummal rendelkeznek, továbbá ott minden le van írva, nem lehet már utólag megmásítani. Mondhatnám ide a hangfelvétel, de hát most nem tudom, hogy mennyire etikus ez. Magyarországon úgy tudom, hogy nem lehet hangfelvételt készíteni, majd ezt felhasználni, de hallottam már olyat, hogy talán bizonyos esetekben fel lehet használni bíróságon ezeket a hangfelvételeket, de erről nekem nincsen pontos információm. Hát még annyit elmondanék, hogy a biztonságos tárolás fontos, tehát ezeket az összegyűjtött dokumentumokat, fényképeket, esetleg hangfelvételeket, elektronikus üzeneteket, ezeket biztonságos helyen kell tárolni, lehetőleg jelszóval védett. Tehát a legjobb módszer arra, hogy meggyőzd arról saját magadat, hogy nem a te memóriáddal, nem a te valóságérzékeléseddel van a baj, az az, hogy dokumentálsz mindent. Tehát mindent dokumentálsz a manipulátorral szemben, így láthatod azt, hogy nem te őrültél meg, hanem gázlángoznak veled. Na, csak kibírta a hangom. Köszönöm a figyelmet. Ha tetszett, akkor nyomj egy lájkot, csatornára pedig több mint 200 videó van feltöltve, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét. Köszönöm a figyelmet.